Folyamatosan érkeztek barátai, tisztelői Grosics Gyula ravatalához a Szent István Bazilikában. Volt, aki egy szál virággal, más néma főhajtással emlékezett a nemzet kapusára. Lerótta kegyeletét többek között Orbán Viktor miniszterelnök, valamint több volt válogatott futballista, politikus és közéleti személyiség. A gyászszertartáson Buzánszky Jenő, az aranycsapat egyetlen élő tagja búcsúzott játékostársától. Úgy fogalmazott, Grosics Gyula örökre beírta magát a magyar labdarúgás aranykönyvébe. Pályafutását ugyanis olyan eredmények kísérték, amelyek csak a legnagyobb klasszisoknak adatnak meg. Búcsúznak játékostársaid és sok ezer szurkoló. Nem felejtünk el soha, emléked örökké él. Nyugodj békében, örök nyugalomba. Balogh Zoltán, az emberi erőforrások minisztere pedig arról beszélt, Grosics Gyula igazi bajnok volt, győztes, aki a hitét a sportba is magával vitte. Grosics Gyula az egész magyar nemzet sportolója, a nemzet kapusa. Köszönjük, hogy legfőbb küldetésének hazája szolgálatát tartotta, a legnehezebb időkben is példaként viselkedett a pályán és azon kívül. Grosics Gyula 86 alkalommal állt a magyar válogatott kapujában. Hűvített például 1953. november 25-én, amikor az évszázad mérkőzésén az aranycsapat 6-3-ra legyőzte a hazai pályán 90 éve veretlen angolokat. És 1952-ben Helsinki-ben is ő volt a kapus, amikor a magyar válogatott olimpiai bajnok lett. Becenevét Fekete Párduc azért kapta, mert ő játszott először fekete mezben. Klasszisát az egész világ elismerte. 1999-ben minden idők 10 legjobb kapusa közé választották, itthon pedig a 20. század legjobb hálóőrének. Volt az év sportolója, az év labdarúgója, átvehette a Magyar Köztársasági Érdemrend középkeresztjét, valamint a Nemzet Sportolója címmel is kitüntették. Június 13-án 88 éves korában hunyt el. Grosics Gyulát a gyászszertartás után a Szent István Bazilika altemplomában szűk családi körben helyezték végső nyugalomra.